Az biztos, hogy ez a mondani való most Magyarországon nem véletlenül áll fenn. Hát amit ezek csináltak Magyarországgal, az egy nehezen felfogható dolog. Az is nehezen felfogható dolog, hogy még mindig nem vitték el a balhét miatta. Hát ez nem, mindig mondják, hogy mert a izé se csinálná jobban. Hát de tudjuk, hogy csinálta jobban. Nem mintha az fedhetetlen, vagy hibátlan lett volna, vagy bűntelen, de hát tudjuk, hogy az más volt. Hát Magyarországon 2002 választás előtt azon vitatkoztak az emberek, hogy a belépésre váró, az Európai Uniós csatlakozásra váró országok közül elsők vagy másodikok vagyunk-e, mert a csehekkel ugye fej mellett voltunk. Ma már tudjuk, hogy az Európai Unióba belépett országok közül az utolsók vagyunk minden tekintetben. Hát ez egy jelentős különbség, ez egy jelentős változás. A gumicukor arról szól, hogy röhelyesnek éljük meg azt, ami röhelyes. A gumicukor arról szól, hogy ha a íztelen, szaktalan, mérgező gittet gumicukornak adták el nekünk, akkor ne rágjuk úgy, mintha gumicukor volna, hanem ismerjük fel, hogy van módunk választani. Például ki is lehet köpni, mielőtt végképp megmérgezne bennünket a színezékkel, meg a E330-al, meg a nem tudom, állati eredetű zselatinnal ez a szar. Érted? Hát ez nem olyan, hogy akkor is megszületett volna. Hát elképzelhető, hogy akkor valami más született volna, mert ez egy globális problémára válasz, csak a globális probléma ma Magyarországot 100-szor jobban érinti, mint hogyha egy normális vezetése lenne Magyarországnak, akkor mondjuk szellemi alapon képzeli az ország létét, és persze a gazdasági kérdésekben meg egyebekben is belefolyik. Tehát azért ez egy nem tudom, valamelyik honlapon pedzegették, hogy az Ákos annyira szélsőséges már, hogy nem megy például nem tudom milyen városokba. Hát itt vagyok Szegeden, gyerekek. Én nem kérdezem senkitől, hogy ki milyen színű, én a közönséghez jövök. Hát én ahhoz jövök, aki meghallgat. József Attila, idézőjel. Csak az olvassa a versemet, ki ismer engem és szeret. Én a közönséghez jövök. De ugyanakkor nem vagyok hajlandó elmenni olyan folyamatok mellett, amelyek tönkre teszik Magyarországot. Van felelősségem. Igen, van. Például, mert van 3 gyerekem. Hát mit fogunk ezeknek mondani? Hát miért szúrtuk el ezt az egészet? Hát itt vagyok, 41 éves vagyok. Most vagyok, ha minden jó megy az életem közepén. Hát kaptam kölcsönbe egy országot, kaptunk a szüleinktől. Ez kölcsönben van nálunk, ezt tovább kell adni. Miért fogunk nekik mondani, hogy miért szartuk el az egészet? Hát miért hagytuk, hogy ezek romboljanak, lopjanak, privatizálnak, tömjék a zsebüket, már tele van szarva a tenger, már mérgező belélegezni a levegőt, a kajádban méreg van, mert mindent meghamisítanak a paprikától, nem tudom még, és te nem csinálsz semmit, és ha felordítasz, hogy ja Istenem, akkor mindjárt szólnak a polgártársak, hogy ho, ezt te nem írtad volna meg, hogyha nem tudom mi. Hát annyira ki le van már savazva az agyunk, hogy egymást csitítjuk, pedig mindenkinek ordítani kéne. Hogy előbb-utóbb valaki hallja meg.